és utána A jutalomfalatot? a jutalomfalatot oda adtuk a kutáknak. Azért megsimiztem, amikor átment a lábam alatt, akkor megsimiztem. Ez egy tök jó családi rendezvény. Több kollégám is mondta, hogy mindenképp jöjjünk el. Koncert is teljesen jó szerintem annak, aki szereti. Már ő vele azért forralt bor a szanyúszülőknek, igen. Szelfiztünk anyával, meg nagyon szeretek táncolni. Etettem kutyát, és ezt a karácsonyi színezőt kiszíneztem. Ilyeneket látnék csinálni. Kedves gyerekek, ha látja a Mikulás, hogy milyen sokan vagytok, akkor egész biztosan el fog jönni. Olyan messziről hallottam már ezt a nagy zenebonát, hogy várják a Mikulást, el sem téveszthettem volna, hogy ide kell jönnöm. Krampuszok és a segítők és az önkéntesek voltunk. Én vagyok a boldog Krampusz. Itt a Mikulással tudtunk találkozni, és integettél is neki, meg megsimogatta a fejedet, ugye? Nagyon kedves gesztusnak érezzük így az egyetem részéről. Az, hogy összegyűlhetünk kollégákkal, kicsit nekem az, hogy megmutathattam a kisfiamnak, hogy nem is az ebben épületben oktatok, de hogy mégis ez apa dolgozója. Eljöttünk ide, és nagyon jól éreztük magunkat. Nagyon szuper ez a rendezvény, a fiúk is nagyon élvezték, és kifejezetten örültünk, hogy van egy olyan sarok, ahol ilyen picik is tudnak játszani. Most, hogy elkezdődött az adventi időszak, igazából egyre inkább mindannyian hangolódunk arra, hogy egymással, családdal legyünk, és ez a rendezvény például abban segített, hogy kollégákkal és kollégák gyerekeivel is tudtunk találkozni, és egy kicsit beszélgetni, amíg a gyerekek itt a programokat élvezték, és mindannyian így a karácsony felé haladunk, és ez nagyon jó. Nagyon szeretem, ha mindenki együtt van, és boldogok. Boldog karácsony!